Az MB2 nyugati csoportjának 6. fordulójában azt a Honvéd tartalék csapatát fogadta a PMFC együttese, amely 1 ponttal volt a pécsiek mögött a tabellán. A piros-feketében pályára lépő hazaiak kezdték jobban a mérkőzést. A 15. percben egy szögletet követően Berdó fejesét védte bravúrral Kunsági, a kipattanót csak a kapu fölé tudta kanalazni Gyánó. A következő pécsi szögletet követően a rövid oldalról Lovrencsics fejelt lehetetlen helyzetből, a labda a jobb kapufáról pattant kifelé. A másik oldalon Bajner veszélyeztetett egy fejessel, majd a szlovák Mackó lőtte ki a stadionból a labdát ígéretes helyzetben. A 42. percben aztán Berdó adhatott be az alapvonal közeléből, és a kapuval szemben egyedül érkező Kecskés szépen bólintott a kispesti kapuba. A szünetben ezzel a fejessel vezetett tehát 1-0-ra a PMFC a Honvéd 2 ellen. A második játékrész jóval aktívabban kezdte a Pécs, amely Lovrencsics Gergő aktivitásának köszönhetően sorra alakította ki a gólhelyzeteket, azonban sem a hatalmas helyzetben kilépő Fúnai, sem Gyánó, sem Cseri Tamás nem találta el a kaput. A 71. percben aztán Berdó húzta meg a jobb oldalt, visszagurítását Gyánó átvette a ballábára, és nagy erővel a kispesti kapu bal oldalába lőtte a labdát. Ezzel a gyönyörű góllal növelte előnyét a Pécs, amely a mérkőzés hátralévő részében is mezőnyfölényben játszott. Sütő a 78. percben majdnem gólt rúgatott Tárkányival, de ettől eltekintve a kispestiek nem veszélyeztettek, így megérdemelt győzelmet aratott a PMFC, amely 1 pontra felzárkózott a Gyirmót mögé.